Fú, nagyon izgatott vagyok. Sziasztok, srácok! Live-ban ígértem, hogy elmesélem nektek a csalásnak a történetét. Mielőtt belemennénk, és sok kérdés vetődött volna fel bennetek, hogy folytatódik az SMC, akkor javaslom nektek a miért döntöttem így videót, meg a hogyan tovább videót. Meg fogjátok találni mindegyik felületen, itt is ki fogok rátérni. Ismétlésként hadd meséljek magamról egy kicsit, ugye én egy szegény szabolcsi családból származom, Nyíregyházán a Szixibe jártam informatikára, utána pedig a mérnök informatikát végeztem el Debrecenbe, a szüleimnek hála. Miután elvégeztem a sulit, a szülőfalumban kaptam egy rendszergazdai állást a Muteromnak köszönhetően, 70 000 forint nettó volt a fizetés, én abból az egy év alatt mindent félretettem, kb. 230 000-et. Oda is vittem az egyik haveromat, mint társ informatikus, csak amikor nekem lejárt a szerződésem, őt megtartották, engem meg nem. És amikor a volt barátom felmondott, akkor meg 3-szoros bért ígértek, de már akkor nem tudtam visszamenni, mert már Debrecenbe dolgoztam. Kb. 3 év alatt sikerült összegyűjteni 650 000-et, ez azért kellett, mert az egyik gyerekkori barátom hívott Angliába. Józsi, köszönöm neked, végül nem oda mentem, hanem Dániába, köszönöm neked, Sanyi. Ott 15 hónap alatt sikerült összegyűjteni kb. 8 milliót, viszont 70 órát dolgoztunk hetente, szombat-vasárnap is 10 órát. Elég embertelen volt, de hát úgy voltam vele, hogy ki kell bírni, ez csak egy időszak. Párkapcsolataim az idők között mindig változtak, tehát volt több párom is, de egy idő után úgy döntöttem, hogy inkább a saját céljaim elérésére koncentrálok, mert hogyha végül is másoktól függ az életem, akkor nem én uralom, ezt nektek is javaslom. A célom mindig is az volt, hogy Pest megyében tudjak venni egy házat, ahol majd alapítok családot, ezt megértitek később, hogy miért mondtam. Visszajöttem Magyarországra, és szervizmérnökként kezdtem el dolgozni itt Pesten. Mindig kerestem mellékállást a szervizmérnöki munka mellett, mivel hogyha Dániát kibírtam a heti 70 órát, akkor ezt miért ne bírnám ki. Végül 2021-től már csak a videóvágás volt a másodállásom, majd később a webshop. Mára, és igazából régóta így van ez már, hogy az SMC oldalak mind az én kezemben vannak, én dolgozom vele, az én kezem alatt van úgymond a webshop, én magam csináltam. A belső csapatnak azok számítanak, akik hallgatnak rám, betartják a szabályokat, a régi szabályokat, meg az új szabályokat, és csináljuk a videókat. Ti, mint követők, alkottatok egy külső csapatot, igazából a ti feladatok ugyanaz, mint a miénk, ugyanazt a márkát, ugyanazt a bandát erősítjük, reklámozzuk. Számomra ez a két csapat ugyanaz, csak nem ugyanaz a feladatkör, mert ugye a belső kör az vállal dolgokat, meg ugye értük, én vállalhatom a felelősséget, vagyis vállalom a felelősséget azért is, amit posztolok, de a külsőket nem tudok. Az autóval kapcsolatban az a helyzet, hogy az eladó cég az mindent tagadott, mindenre nemet mondott. 3 millió volt a kocsi, letagadta az előleget, a 300 kilót, azt mondta levélben vagy írásban, hogy miért nem fogadtam el a motorhibáját a kocsinak, hogyha lealkuthattam az előleget, de igazából ez nem történt meg, tehát az előleget ugyanúgy kifizettem, szerencsére van róla bizonyítékom. Igazából ebből is lehet majd tanulni, majd folytatom nektek az információt, februárban lesz tárgyalás. A kocsim 192 km-nél jött ki a hiba, úgyhogy ezt akárhogy nézegetted volna, nem jött volna ki hamarabb. Ugye én még 23-ban tengelyt akasztottam a volt cégemmel az SMC miatt, azóta én ugyanabban a szakirányban, már mint szervizmérnök nem találtam hasonló állást. Az a szerencse, hogy az SMC-n keresztül, a motorosokon keresztül van egy pár barátom, és akkor igazából nekik az egyik cégükbe vagyok beugrós, klímákat teszünk fel, meg szervizelünk. Köszönöm nektek! Alapvetően én kerestem üzleti lehetőségeket, hogy fejlesztem az SMC-t, és sajnos itt voltam naív, és mások megkérdezése segítsége nélkül ugrottam bele ajánlatokba, úgymond szerződésekbe, megállapodásokba, ami ehhez a 10 milliós veszteséghez vezetett. Én ugye azt tanultam, hogy mindig legyen minden nyomon követhető, tehát utalás, tanúk, szerződés és stb. Viszont olyan világot élünk, hogyha te átutaltál egy összeget, és bűncselekmény áldozata vagy, te azt a pénzt többet sehogy nem látod. Lett volna egy rendezvény, aminek én lettem volna a főszponzora, betartottam a szabályokat, utalás, szerződés, tanúk, ügyvédi aláírás. Én abban a hitben voltam, hogy ugye működik a jogrendszer, a büntetőrendszer, és az bűnelkövetők félnek attól, hogy börtönbe lehet kerülni. Viszont nem, tényleg hamis ügyvédi aláírás, hamis tanúk,
nem látott pénz, és egyáltalán nem is veszik figyelembe a hamis ügyvédi aláírás, meg a hamis tanúkat, csak a nagyértékű csalást ebben az ügyben. Jelenleg az az utolsó pont a vádlottal 13 csalással kapcsolatban, hogy megkínálták, ha elismeri a 13 csalást 2 év letöltendővel, meg 2 év közügyektől eltiltással, de nekem az a véleményem, hogy ebből letöltendő nem lesz, meg ráadásul rengeteg ismerősének tartozik, még valószínűleg ők KP-ban adtak neki pénzt, ezért nem tudták feljelenteni, meg lehet, hogy nekik néha csorgatott valamennyi pénzt, de én úgy vélem, hogy azok, akik felmerték jelenteni, azoknak semmiképp nem próbálna megfizetni soha. Az én esetemben 3 utalásról van szó, összesen 4 szerződésről. Ugye a vádlott hozta a szerződést, hamis tanúkkal, hamis ügyvédi aláírással. Nekem ugye egy kicsit már gyanús volt már az elején, hogy valami nem stimmel, ezért elkezdtem felvenni telefonnal, meg a kocsiba dashcam-mel a telefonbeszélgetéseket, és mind hiába egyszerűen, hogyha átment a pénz, leveszi automatába, KP, nem nyomon követhető, többet te azt nem látod, úgyhogy ez egyszerre tanulság arra, hogy ne legyél csalásnak az áldozata, meg sajnos ebből tudnak tanulni azok, akik nem tudják, hogy kell elkövetni. Úgy tudtam úgy rávenni az embereket, hogy higgyenek neki, hogy mutogatott ingóságokról, meg ingatlanokról papírokat, meg is mutatta azokat, csak sajnos a tulajdoni lap is már hamis volt. Azt meg ugye egy átlagember nem biztos, hogy látja. Ez azért fontos, mert ugye ha van tulajdona, akkor polgári peren lehet fizetési meghagyást, eljárást indítani ellene, és akkor be lehet rajta hajtani. De ha nem dolgozik sehol, nincsen tulajdona, akkor nincs mit rajta behajtani, csak hívogatni tudják. Alapvetően ez egy nagyon nagy pofon volt, majdnem amúgy ebbe bele is lehetett volna halni. Én úgy voltam vele, hogy ha belebukok, meg az SMC-t is magammal viszem, akkor ez igazából igazi veszteség, úgyhogy a megmaradt energiámmal elkezdtem még fejleszteni tovább az oldalt. Nagyon vicces volt ez a lakásvásárlásos téma, mert beköltöztem, mint albérlő egy házba, amire hitelt vettem volna fel, és vártuk, hogy megjöjjön vissza ez a szponzorációs összeg, ahogy szólt a szerződés. És sajnos karácsony előtt 4 nappal hívtam fel a tulajt, hogy sajnos kicsaltak tőlem 10 milliót, meg még buktam 1,5 milliót a nyomozáson, meg még különböző költségeken, ami az ügyhöz kapcsolódik, és nem tudom megvenni a házat, hát nyilvánvalóan kidobtak. De amúgy megértem, kerestem másik albit. Még volt valamennyi megtakarításom, abból vettem meg a KTM-et, mert azt javasolták nekem kívülről, hogy majd új motorral több ruhát fogok eladni. Nem így van, amúgy a márka, úgymond az SMC a DRZ-hez kapcsolódik, mert ahozzal lett létrehozva, meg az embereknek vásárlási összegben közelebb áll a DRZ, mint mondjuk egy 20-20-as 450-es EXC-nek a vételi ára, ami papíros, úgyhogy ezért is maradok én a DRZ-nél. Igazából csak ti löktétek tovább az SMC-t tavaly, mikor abba akartam hagyni, az, hogy megvették tőlem a KTM-et, meg J. Árpád cégtulajdonos, aki a szárny alá vett, és megtanított, hogy hogyan kell továbbfejleszteni egy vállalkozást, meg hogyan kell úgymond hátat fordítani embereknek, akik csak lehúznak. Én nagyon hálás vagyok nektek, mindannyiótoknak, aki segített. Én mégis azt kérem továbbra is, hogy segítsetek nekem azzal, hogy mivel az SMC fejlesztése miatt én az összes vagyonomat bebuktam ebbe a márkába naívan, mert azt akartam, hogy fejlesszük, és így tudtak rajtam elkövetni bűncselekményt, és teljesen biztos vagyok, hogy az az összeg soha többé nem lesz nálam, tehát nem fogom visszakapni. A kocsinál még talán van esély, de ugye nyilván azt a pert is el lehet bukni, úgyhogy kérlek benneteket, ha tehetitek, akkor segítsetek rajtam webshopos vásárlással, vagy ha más nem, akkor a követőszámnöveléssel. Ilyet se hallottok gyakran tőlem, hogy léci, kövessetek be, igaz? Nem az a fajta tartalomgyártó vagyok. Utóiratban keresek olyan szervízt, akinél lehet videókat leforgatni, és segít megcsinálni a DRZ-n mondjuk egy teljes generált. Ugyanúgy keresek forgalmazót vagy kereskedőt, aki hajlandó reklámért, hogy megjelenjen a videókba, hogy tőle vannak az alkatrészek, kedvezményesen alkatrészt biztosítani. Meg egy olyan random kérdésem van, hogy keresek ortopéd orvost, mert igazából akárhova megyek, felismernek, vagy látják a sérüléseimet, és nem látnak el. Úgyhogy ha van ilyen ismerősök, akkor légy szíves, szóljatok. Bármi kérdésetek van, írjatok nyugodtan kommentet, vagy üzenetet, igyekszem válaszolni. Köszönöm nektek, ha segítetek fenntartani ezt az oldalt, ezt a márkát, ezt a bandát. Nem sokára meg lesz a 600 000 összes követő. Motiváljuk a gyerekeket arra, hogy motorozzanak, nem más káros szenvedéllyel éljenek. Vigyázzatok magatokra,
legyetek jók, meg boldogok, találkozunk a következő videóban, sziasztok!